Művész úr, egy újabb művésszel bővült a csillagok fala. Mit érez ilyenkor? Elégedettséget? Én ezt nekem már meg kellett volna kapnom, vagy szimplán örömet? Én azt hiszem szimplán örömet, hogy különösebben nem érzek semmit. Örömet érzek, hogy egy ilyen nagyszerű társaságba kerültem. Közeleg a karácsony, a Bújtor család hogyan tölti el a ünnepeken? Hát ahogy szoktuk, hogy 8 helyen van karácsony, 8 helyen jön Jézuska legalább. Édesanyám 89 éves, de a legaktívabb közöttünk, hála Istennek még mindig. Nála van az alap, karácsony, aztán öcsémékhez megyünk, aztán hozzánk megyünk. Úgyhogy gyerekek örülnek a legjobban, mert sok helyen jön az ajándék. Egy rövid kis beszédében elhangzott egy szó, és ez megütött a fülemet, hogy szerencsés volt az élet útja. Miben áll ez? Hát, hogy azt hiszem, egy élet száz felé indulhat el, hogy merre megy, az biztos, hogy a véletlen nem múlik. Az enyém jó irányban van. És végig szerencsé volt, és azt hiszem, hogy ennek köszönhetem, hogy valamennyire sikerült. A minap olvastam egy újságcikket, hogy elképzelhető, hogy Kern Andrással ismét felújítanak egy nagy sikerű sorozatot. Hol áll ez most? Hát ez ugyan félúton. Félúton a forgatókönyvek elkészültek, 4 részt szeretnénk még televíziós sorozatot csinálni ebből a Kardos Doktor 5-ös csöpi sorozatból. Most különböző televíziókkal tárgyalunk, hogy kit érdekel a dolog. Úgy néz ki, hogy elég sok csatornát érdekel. Nincs más hátra, mint hogy boldog karácsony ünnepeket és boldog új évet is kívánjak. Köszönöm szépen, és viszont kívánom mindenkinek. Eddig mindig azokkal beszélgettünk, akinek a kézlenyomata felkerült a falra. Most viszont megkérdezzük a feleséget, aki hogy éli át azt, hogy a férje, ő már ilyen halhatatlan lesz, tehát a csillagok falára felkerül. Én nagyon boldog és nagyon büszke vagyok, mert úgy éreztem magam szinte, mint az Oscar átadáson, és főleg annak örülök, hogy még engem is megemlített, pedig nekem nagyon kevés közöm van ehhez, azon kívül, hogy próbálok egy hátteret biztosítani Istvánnak. Ő nagyon-nagyon tehetséges, és én csak azt tudom mondani, meg vagyok egy kicsit hatva, hogy nagyon büszke vagyok ma. Ilyen hosszú időt, amit már eltöltött, mint feleség, hogy értékeli a szerepét egy ilyen kitűnő színész mellett töltött évek folyamán? Én azt gondolom, hogy egy ilyen ember mellett élni az egy feladat, és az egy nagy kihívás, mert nekem, én azt gondolom, hogy az a dolgom, hogy a háttérből próbáljam az ő alkotásaihoz szükséges, biztos hátteret megadni. Ön, mint tudjuk, utazási irodákkal foglalkozik, úgyhogy ez utazási irodákon keresztül általában sikerülni szokott. A producerhez egy kis ilyen segítséget nyújt? Én egy utazási irodának vagyok valóban a vezetője. Hát ez is egy rokon szakma, mert szervezni kell, intézkedni kell, csinálom azt, ami érdekel. Hál' Istennek ez a hobbim is, a munkám, és István nagyon sok segítséget ad nekem még ebben is. És hogy ízlik a pizza? A pizza isteni volt, már 3-at ettem, de most abban is hagyom, mert jönnek az ünnepek, és azt hiszem, hogy picit most kéne visszafogni magát az embernek. És ha már jönnek az ünnepek, akkor a televízió nézőkkel, nem tudom, hogy sok interjút adott a életébe, de minden esetre a televízió nézők örülnek annak, hogyha őt üdvözlik. Én nagyon köszönöm, hogy a televízió nézőinek már most kívánhatok nagyon kellemes karácsony ünnepeket és boldog, sikeres új évet. Egy kis zsargon szóval élve, most már sógorok lettek a Bújtorral. Nocsak. Hát, hiszen mind a ketten egy falon szerepelnek, legalábbis kéznyomatilag. Ja, igen. Hogy értékeli a pályatársat? Kérlek szépen, a Bújtor Pistivel, ő még egyetemista volt, amikor megismerkedtem, amikor Balatonszepezden van egy telkünk, ahol mi még akkor sátoroztunk. És az ő édesanyja, a Gundel Katinka, az a másik oldalon lakott Szemesen, és ők mindig átjöttek vitorlással, a Zoli, a Rutke Iva, meg a Pista, és ott anyáztak nálunk, mert mi nem voltunk a parton, és ott a szomszédban nagyon jó borok, olcsón még, meg ott sütöttük ezt meg azt, és ugye rendszeresen járkáltunk. Aztán később megint átjött a másik oldalra, akkor már a Gundel Pistához, tehát a nagybátyához, akkor onnan jártak át. Tehát nekünk volt ott egy nagyon szép nyári életünk. Ez egy nagy baráti kör, és ez maradt továbbra is, és én már, mivel már régebben betenyereltem, én vagyok az idősebb, hát most ő is beletenyerelt, úgyhogy jó, hogy mondtad, sógorok? Sógorok. Falsógorok. Falsógorok. Ja, nagyon jó. Igen, igen.
tulajdonképpen a valójában ez a, akik ide bekerülnek, azok halhatatlanokká válnak. Van egy halhatatlan sorozat is, most ez a Szomszédok még mindig, úgyhogy meddig kell még a taxisofőrként létezni? Hát kérem szépen, nem rajtam múlik, én még léteznék, mert még tudok vezetni, még jogosítványt is kapok, még nem vagyok annyira idős, és nagyon szeretem ezt a sorozatot, szívesen csinálnám, nem rajtunk múlik, hanem hát a felső hatalmakon. Ha ők adnak erre megfelelő összeget, akkor csináljuk, ha meg nem, hát akkor 11 éve megy ez, 11 éve, és úgy hallom, nagy nézettsége van, tehát van sikere. Ott is a Pistával van, ő ennek a fő menedzsere tulajdonképpen, és hát az életünk elég és hosszú vonalon van összekötve, valóban. Ha meg kellene mondani, hogy ki legyen a következő ide a falra, akkor kit javasolnám? Mert tulajdonképpen már nagyon sokan vannak itt a falon, akik letenyereltek, de azért még nagyon sok jó színész van. De nem tudom, ki lenne esetleg, ha eldöntetni akkor a következő személyét? Na látod, nem tudom eldönteni, már csak azért sem nem tudom, kik vannak, mert én nem is nagyon látom, most is el van fedve. De hogy éppen azt mondanom, aki már éppen itt van, hát nézd, én szerintem az idősebbeket is, a fiatalokat sajnos nem annyira, mert színházban, ha egy darabban benne vagyok, ott nincs mindenütt fiatal. Na most színházban pedig nem nagyon járok, mert én már úgy vagyok a színházzal, hogy ha délután lenne, vagy délelőtt főpróbára, arra még csak elmegyek, de este már nehezen mozdulok ki hazulról, az az igazság. Még egyszer visszatérjük a Szomszédokhoz, a karácsonyi adásról már tudunk, hogy mi lesz abban? Nem. A könyv már készül, azt már írja az Ádám, és most kettőt teszünk el egyszerre, hogy legyen kis karácsonyi szabadság, mert 24-én lesz pontosan szenteste az adás. Tehát az előre meg kell csinálni, de még mi nem tudjuk. Ezt kedden kapjuk meg, most kedden, és akkor nekem megtanuljuk, aztán eljátsszuk. És mit fog csinálni karácsonykor, illetőleg szilveszterkor? Hát ezt még nem tudom. Hát a családdal persze. Unokáim vannak, a fiam itt van. És a tévénézőknek mit üzen? Kellemes karácsony ünnepeket. Olyában karácsonyi műsort készítünk, és már most előre dolgozunk. Úgyhogy a végén egy ilyen tanús, ha lehet, tanús, egy tanús üdvözletet a nézőknek, mert ezt kifogom, egy kicsit erről beszélgetünk, egy-két-három mondatot, jó? Ott lent vagyok. Valaki hasalva eszi az ebédet. Hát ezért most szóljál. Szóljál. Igen. Nagy idők, nagy tanúja, mondhatnám így is, hiszen még nem éljük nagyon sokáig, hiszen Kálai Ferenc már hosszú idő óta található itt a mindent megörökítő falon, ahol az igazi hírességek vannak, a halhatatlanság szobraként, és most a pályatársak is ide kerültek, tehát nem kell már félni, valójában egy egyedül van az ember. Így van. A tanú hogy értékeli a pályatársakatnak, akik ide kerülnek mellé? Hát akik itt vannak, azokat jól. Már mit mondhatnék egyebet, de tényleg olyan fajta szimpatikus csapat, akinek van valami szexepírje, intellektuális figyelő ereje a társadalomra, a világra. Úgyhogy jól érzem magam köztük. Elkészült már két film, vagy két rész a tanúból. Elképzelhető, hogy lesz egy harmadik, mint egy trilógiaként. Hát nézd, tulajdonképpen nem volna baj, de úgy látszik, a történelemnek még sikosabbnak kell ahhoz lenni, hogy valakit inspirál, hogy na most ezt megint meg kell örökíteni. Ha még be is tiltják, akkor biztos sikere lenne a következő generációnak. Itt a falon sok ismert kézlenyomat van, nem tudom, hogy mindenkiről tudja, hogy kik szerepelnek itt? Hogy nagyjából igen. Sokszor vagyok itt, amikor behirdetik, hogy megint tenyerel egy kolléga, és akkor eljövök. Szinte azért is, hogy tudjam, hogy kik közé kerültem. Akkor ez tulajdonképpen olyan, mint a 100 méteres síkfutások, be kell érkezni a célba, aki már híres, akkor önnek megvan itt a lehetőség arra, hogy felfusson a tablóra. A kérdésem az lenne, hogy ki az, akit legközelebbre szeretne javasolni, ha volna erre lehetőség egyáltalán, barátot, ismerőst? Biztos, hogy én egy szép színésztőre gondolok, lehet még fiatalabb generáció is, hogy érezzem, hogy azért van utánpótlás, akit szeretni lehet.
Hát a tanú az így nyilatkozik, és karácsonykor a nagy idők nagy tanúja mit mondan a tévénézőknek? Sok gazdag Jézuskát kívánok. És további sok sikert. Köszönjük szépen.